27. fejezet. A történet vége. Megpillantva Jane-t, mindenkinek az ajkáról megkönnyebbült és újongó kiáltások röppentek fel. Amikor Tarzan kocsija megállt a másik autó mellett, Porter professzor rögvest karjába kapta lányát. Egy percig senki sem vett tudomást Tarzanról, ő pedig csendben várakozott kocsija ülésén. Claytonnak jutott először az eszébe, hogy ő is itt van. Feléje indult, és a kezét nyújtotta. Hogyan köszönjük meg mindezt önnek? Kiáltott fel. Mindannyiunk életét megmentette, de valamit nem értek. Ön a nevemen szólított a házban, én viszont semmiképp sem emlékszem őre. Bár valamiképp nagyon ismerősnek tűnik, mintha nagyon jól ismertem volna valamikor régen, de egészen más körülmények között. Tarzan mosolyogva szorította meg a feléje nyújtott kezet. Úgy van, ahogy gondolja, Monsignor Clayton, mondta franciául. Bocsásson meg, amiért nem angolul beszélek önnel, még csak most tanulom ezt a nyelvet, és bár elég sok mindent megértek, beszélni még nem nagyon tudok. De hát kicsoda ön? Firtatta tovább a dolgot Clayton, immár maga is franciául. Tarzan, a dzsungel fia. Clayton a meglepetéstől hátra hőkölt. Teringettét, kiáltott fel. Igaz ez? Porter professzor és Mr. Finlander is közelebb nyomult. Claytonhoz hasonlóan köszönetüket fejezték ki. Továbbá meglepetésüknek, valamint a fölötti örömüknek adtak hangot, hogy itt, veszedelmes hazájától oly távol végre találkozhatnak dzsungelbéli barátjukkal. A társaság bevonult a szerény kis vendégfogadóba, és Clayton hamarosan intézkedett, hogy semmiben ne szenvedjenek hiányt. A kis, dohos levegői társolgóban üldögéltek, amikor közeledő automobil egyre erősödő berregésére lettek figyelmesek. Mr. Finlander, aki az ablak közelében ült, szemmel kísérte a kocsit attól kezdve, hogy feltűnt, egészen addig még végül megállt a többi automobil mellett. Az Istenél, mondta Mr. Finlander némi bosszúsággal a hangjában. Mr. Kemmler az. Azt reméltem, akarom mondani, azt hittem, vagyis... mennyire örülünk, hogy a tűz nem állta útját, fejezte be végül ugye fogyottan a mondatot. Na-na, Mr. Finlander, mondta Porter professzor. Na-na, hányszor intettem a tanítványaimat, hogy számoljanak tízig, mielőtt megszólalnak. Én, Mr. Finlander, az ön helyébe legalább ezerig számolnék. Aztán diszkréten csendbe maradnék. Igaz az Istenért, helyeselt Mr. Finlander, de ki az a papos külsejű úri ember ott mellette? Jane arca elfehéredett. Clayton kezdett kényelmetlenül fészkelődni a székén. Porter professzor levette a pápa szemét, rálehelt, majd annélkül, hogy megtörölte volna, visszaillesztette az orrára. A mindenütt jelenlévő Esmeralda harcan felmordult. Csak Tarzan nem értett semmit. Robert Kemmler kisvártatva beviharzott a szobába. Hála Istennek, kiáltotta. Már a legrosszabbtól tartottam, mikor végre megláttam a maga kocsiját, Clayton. Délfelől elzárta előttem az utat a tűz. Vissza kellett mennem a városba, és aztán keletfelől tudtam rátérni erre az útra. Azt hittem, már sohasem érünk oda a házhoz. Senki sem látszott különösebben lelkesnek. Tarzan úgy nézett Robert Kenlerre, ahogyan szabor figyeli az áldozatát. Jane rápillantott és idegesen köhintett. Mr. Keller, mondta, hadd mutassam be régi barátomat, Monsignor Tarzant. Keller a férfi felé fordult és kezet nyújtott neki. Tarzan felemelkedett és úgy hajolt meg, hogy tanítómestere Darnot is meg lett volna vele elégedve. Úgy tett azonban, mintha nem vette volna észre a feléje nyújtott kezet. Úgy látszott, Keller észre sem veszi figyelmetlenségét. Hadd mutassam be Tuszli tiszteletes ura Jane, mondta Kenler a mögötte álló pap felé fordulva. Mr. Tuszli, ez itt Miss Porter. Mr. Tuszli sugárzó arccal hajolt meg. Kenler bemutatta a többieket is. Essünk túl mindjárt a szertartáson, Jane, mondta Kenler. Akkor még elcsíphetjük a városban az éjféli vonatot. Tarzan egy pillanat alatt megértette, miről van szó. Félig lehunyt szemmel nézett Jane felé, de egyelőre nem mozdult. A lány tétovázott. A helységben némaság uralkodott, pattanásig feszültek az idegek. Minden szem Jane-re szegeződött, mindenki az ő válaszát várta. Nem várhatnánk még egy pár napig? Kérdezte a lány. Nagyon feldúlt vagyok, annyi mindenem mentem ma keresztül.
Keller megérezte, hogy a társaság minden egyes tagjának szeméből idegen utasítás sugárzik felé. Ettől egyszeriben dübegurult. Eleget vártam már, a további várakozásnak nem látom semmi értelmét, mondta nyersen. Megígérte, hogy hozzám jön feleségül. Velem nem fog tovább játszani. Megszereztem az engedélyt, és itt van a tiszteletes út is. Rajta, Mr. Tussle. Gyerünk, James. Tanú van bőven, még több is, mint kellene, tette hozzá végképp ellenszenves hangra váltva. Aztán megfogta Jane karját, és a várakozó paphoz akarta vezetni. Ám alig tett egyetlen lépést, amikor egy súlyos kéz vaskapocsként szorította meg a karját. Egy másik kéz a torkát ragadta meg. Támadója egy szempillantás alatt a magasba emelte, és úgy megrázta, ahogy a macska szokta az egeret. Jane rémülettel vegyes meglepetéssel fordult Tarzan felé. A homlokán újra megpillantotta azt a bíbor színű forradást, amelyet egyszer már megfigyelt rajta a messzi Afrikában, azon a bizonyos napon, amikor Tarzan, a dzsungel fia életre halára összeakaszkodott a hatalmas emberszamású majommal, Terkozzal. Tudta, hogy gyilkos vágy lobog a férfi szívében. Rémült kiáltással vetette közbe magát, hogy eltérítse szándékától. Elsősorban Tarzant féltette, nem Kellert. A szigorú büntetés járt a fejében, amelyet a törvény szabna ki rá, ha gyilkosságot követne el. Ám mire odaért volna, Clayton már Tarzan mellett termett, és megpróbálta Kellert kirágatni a markából. A majomember azonban akkorát taszított rajta hatalmas karjával, hogy az angol a szoba túlsó végébe penderült. Akkor Jane fogta meg határozottan Tarzan csuklóját, és a szemébe nézett. Az én kedvemért, mondta. Keller torkán meglazult a vasmarok szorítása. Tarzan belenézett az előtte álló lány gyönyörű arcába. Azt kívánja, hogy életbe hagytam ezt a nyomorultat? Kérdezte meglepetten. Azt szeretném, ha az ön keze tiszta maradna, barátom, felelte a lány. Nem szeretném, ha gyilkossá válna. Tarzan levette a kezét Keller torkáról. Feloldja Miss Portert adott szava alól? Kérdezte. Ettől függ az élete. Keller levegő után kapkodva bólintott. Hajlandó eltűnni és megígérni, hogy többé nem fogja zaklatni? A férfi újraintett a fejével. Arcát eltorzította a félelem a haláltól, amelyhez az imént oly közel állt. Tarzan elengedte. Keller az ajtó felé támolygott. A következő pillanatban már el is tűnt, és a holtra rémült tiszteletes gyorsan követte. Tarzan Jane felé fordult. Beszélhetnék önnel egy kicsit négy szem közt? Kérdezte. A lány bólintott és elindult az ajtó felé, amely a kis szálloda aprócska verandájára nyílott. Előre ment, hogy odakint várja be Tarzan. Így nem hallhatta a bent folyó beszélgetést. Várjon! Kiáltotta Porter professzor, amikor Tarzan épp indult volna a lány után. A professzor az elmúlt néhány percben lezajlott gyors események során szóhoz sem jutott a meglepetéstől. Mielőtt tovább mennék, uram, szeretném, ha megmagyarázná, mit jelentsen mindaz, ami itt történt. Miféle jogon avatkozott bele, uram, a lányom és Mr. Keller dolgába? Én Mr. Kellernek ígértem oda a lányom kezét, uram, és függetlenül attól, hogy ez önnek személy szerint tetszik-e vagy sem, tartom magam az adott szavamhoz. Azért avatkozom közbe, professzor úr, felelte Tarzan, mert a lánya nem szereti Mr. Kellert. Nem kíván házasságot kötni vele. Nekem ez a tudat elég volt. Ön nem tudja, mit cselekedett, mondta Porter professzor. A történtek után nem kétséges, hogy Mr. Keller el fog állni a szándékától. Minden bizonnyal így lesz, mondta Tarzan nyomatékkal. Ezen túlmenően önnek nem kell többé attól tartani a professzor úr, hogy sorba esik a becsületén. Mihelyt hazaérkezik, vissza fogja tudni fizetni ennek a Keller nevű alaknak, amivel tartozik neki. Na, uram, kiáltott fel Porter professzor, hogy érti ezt? Megkerült az elveszett kincs, mondta Tarzan. Micsoda? Mit mond? Kiáltott a professzor. Ön megőrült, az lehetetlen. Akkor is így van. Én loptam el annélkül, hogy tudtam volna, micsoda értéket képvisel, vagy hogy kinek a tulajdona. Láttam, amikor a matrózok elrejtették, és majom szokás szerint kiástam onnan, és máshová rejtettem. De amikor Darnold elmondta, hogy mi az voltaképpen, és hogy mit jelent önnek, visszamentem a dzsungelbe, és elhoztam. Az a láda annyi bűnnek, szenvedésnek és bánatnak volt már forrása,
hogy Darnot úgy gondolta, jobb lesz, ha nem próbálom meg magát a kincset elhozni ide. Eredetileg az volt a szándékom, de aztán egy hitellevelet hoztam magammal helyette. Tessék, professzor úr! Azzal Tarzan egy borítékot húzott elő a zsebéből, és átnyújtotta az elképet professzornak. 240 000 dollár. Szakemberek becsülték fel rendkívül gondosan a kincset, Darnot maga vásárolta meg, és letétbe helyezte az ön számára. Amennyiben mégis inkább a kincshez ragaszkodna, a hitellevél ellenében a rendelkezésére áll. Ön örök hálára kötelezett minket már azzal is, uram, amit eddig tett értünk, mondta Porter professzor reszkető hangon. De ez most már még megtetészte minden baráti cselekedete legnagyobbikával. Módot adott rá, hogy megmentsem a becsületemet. Clayton, aki nem sokkal Kellner után távozott a helységből, most visszatért. Elnézést kérek, mondta. Azt hiszem, legjobb volna, ha megpróbálnánk eljutni a városba még sötétedés előtt, és az első vonattal elutazni ebből az erdőségből. Éppen most beszéltem egy északról érkezett idevalósi emberrel, aki azt mondja, hogy a tűz lassan ebbe az irányba terjed tovább. Ez a bejelentés véget vetett minden további társalgásnak, és az egész társaság kitódult a fogadó előtt várakozó automobilokhoz. Clayton, Jane, a professzor és Esmeralda szállt be az egyik kocsiba, Tarzan Mr. Finlandert vitte magával. Az Istenért, kiáltott fel Mr. Finlander, amikor az autó elindult Claytonék után. Ki hitte volna, hogy ez valaha bekövetkezhet? Amikor utoljára láttam önt, még igazi vadember volt Afrika trópusi őserdeiben szökkelt ide-oda a faágak között. Most pedig egy francia automobilba kocsikáztat Wisconsin útjain. Az Istenért, felettébb különös. Valóban az, bólintott rá Tarzan. Kis szünet után újra ő szólalt meg. Mr. Finlander, vissza tud részletesen emlékezni arra, hogy miként találták meg és temették el azt a három csontvázat, amely a kunyhomban hevert? Nagyon is tisztán, uram, felelte Mr. Finlander. Nem állapítottak meg valami rendkívülit az egyik csontvázzal kapcsolatban? Mr. Finlander fürkészően nézett Tarzanra. Miért kérdezi? Nagyon fontos volna tudnom, felelte Tarzan. A válasz a fény deríthet származásom rejtélyére. Számomra semmi sem lehet rosszabb annál, mintha ez a kérdés továbbra is rejtély marad. Az utóbbi két hónap alatt egy bizonyos elméletet gondoltam ki azokkal a csontvázakkal kapcsolatban. Azt szeretném, ha legjobb tudása szerint válaszolna a kérdésemre. Az a három csontváz, amelyet eltemettek, egytől egyig emberi csontváz volt? Nem, mondta Mr. Finlander. A legkisebb, amelyet a bölcsőben találtunk, egy emberszabású majomé volt. Köszönöm, válaszolta Tarzan. Az első kocsiban helyet foglaló Jane agyában sebesen és vadul kergették egymást a gondolatok. Sejtette az okot, amiért Tarzan azt kérte, hogy néhány szót válthasson vele. Tudta, fel kell készülnie arra, hogy választ adjon a férfinak, mégpedig nem sokára. Nem az a fajta ember volt, akit egykönnyen lerázhatott volna. Éppen ez a gondolat ütött szeget a fejébe. Azon kezdett el tűnődni, hogy valójában nem féle tőle. És hogyan szerethetné azt, akitől fél? Emlékezett rá, mennyire a férfi bűvéletében élt ott a messzi távoli dzsungel mélyén. De itt, a prózai Wisconsinban nem érzett semmi varázslatos bűvöletet. Ráadásul ez a makulátlan öltözékű francia fiatalember nem ébresztette fel benne a szunnyadó primitív asszonyt sem, miként azt az ő magas izmos erdei istenetette. Szereti ezt a férfit? Most már maga sem tudta volna megmondani. A szeme sarkából Claytonra pillantott. Lám, itt van ez a férfi, aki ugyanolyan környezeti hatások közepette nevelkedett, mint ő maga. Aki azt a társadalmi rangot és kultúrát képviseli, amelyet ő a kellemes együttlét legfontosabb és leglényegesebb feltételének ismert meg. Vajon nem az súgja a józan esze, hogy a maga fajta lánynak logikusan ezt a fiatal angol főnemest kell társul választania, akitől, tudta, azt a fajta szeretetet kapja, amelyről minden civilizált nő álmodik. Tudná szeretni Claytont? Ugyan miért ne tudná? Jane nem volt hidegen számító jellemű,
De neveltetések, környezete és öröklött tulajdonságai mind-mind arra intették, hogy gondolkodjék logikusan, még szívügyekben is. Hogy hihetetlen erejével ez az ifjú óriás levette őt a lábáról, amikor izmos karjaival tartotta a távoli Afrika dzsungelében, és aztán itt a Wisconsini erdőben újra, az csupán a maga részéről megnyilvánuló időleges szellemi atavizmusnak tulajdonította, annak a lélektani hatásnak, amelyet az ősember gyakorolt benne a szunnyadó primitív asszonyra. Ha a férfi nem érinti meg többé, okoskodott magában Jane, nem fog többé semmiféle vonzalmat érezni iránta. Vagyis hát ami volt, az nem volt más, mint a fokozott izgalom és a testi érintés által kiváltott, tűnő érzéki csalódás. Újra Claytonra pillantott. Igazán jóképű férfi, ízig-vérig úriember. Nagyon büszke lehetne, ha ilyen férje volna. A férfi abban a pillanatban megszólalt. Ha egy perccel korábban vagy egy perccel később határozza el magát, talán egészen másként alakul három ember élete. A véletlen azonban segített, és megsúgta Claytonnak, hogy itt a kedvező pillanat. Ön ismét szabad, Jane, mondta. Mondjon igent, és én egész életemet annak fogom szentelni, hogy nagyon boldoggá tegyem. Igen, suttogta a lány. Aznap este a vasútállomás kisváró termében Tarzan egy pillanatra egyedül találta Jane. Ön ismét szabad, Jane, mondta. Én azért lábaltam át a ködös távoli múlt sok-sok évszázadán, azért hagytam oda az ősember odúját, hogy az enyém legyen. Az ön kedvéért lettem civilizált ember. Az ön kedvéért keltem át az óceánokon és szárazföldeken. Az ön kedvéért az leszek, aminek tudni akar. Hozzám jön feleségül? A lány most először döbbent rá, milyen mélységesen szereti ez az ember. Hogy mi mindent vitt véghez ilyen rövid idő alatt, és mindezt az ő szerelméért. Félrefordította a fejét, és a kezébe temette az arcát. Úristen, mit tettem? Villant át az agyán. Attól tartott, hogy nem fog tudni ellenállni az óriás kérő szavának. Felégetett hát minden hidat maga mögött. Félelmében, hogy valami rettenetes nagy bajt talál csinálni, még annál is nagyobbat okozott. Elmondott mindent Tarzannak. Szóról szóra elmondta neki az igazságot. Meg se próbálta védeni magát, vagy mentegetni hibáját. Mit tehetünk? Kérdezte a férfi. Ön elismerte, hogy szeret. Tudja, hogy szeretem. De én nem ismerem a társadalom etikai elveit, amelyek ön tetteibe vezérlik. Önre hagyom a döntést, mert ön tudja a legjobban, hogy végül is mi szolgál leginkább a javára. Nem tudom megmondani neki, Tarzan, mondta a lány. Ő is szeret engem, és ő is nagyon jó ember. Nem tudnék többé sem az ön, sem egyetlen más becsületes ember szemébe nézni, ha visszavonnám Mr. Claytonnak tett ígéretemet. Állnom kell a szavamat. Önnek pedig segítenie kell cipelni ezt a terhet. Bár lehet, hogy ma éjszaka látjuk egymást utoljára. A többiek is a váróterembe gyűltek, és Tarzan a kis ablak felé fordult. Odakint semmit sem látott, lelki szemei előtt pedig zöld füves térség jelent meg, körös körül káprázatos trópusi növények és virágok, egymásba kapaszkodó élő fala látszott. Odafent a hatalmas fák hajladozó lombjai fölé és mindenek fölé az egyenlítői égbolt kékje borult. A füves térség közepén fiatal nő ült egy kis földhányáson, mellette pedig ifjú óriás foglalt helyet. Ízletes gyümölcsöket ettek és egymás szemébe néztek. Mosolyogtak, nagyon boldogok voltak, és közel-távol nem létezett rajtuk kívül senki a világon. A férfi gondolatait a belépő állomás főnök zavarta meg, aki azt kérdezte, hogy van-e a társaság tagjai között egy Tarzan nevű úr. Én vagyok, Monsignor Tarzan, mondta a majomember. Sürgőnye érkezett, amelyet Baltimore-ból továbbítottak. Párizsban adták fel. Tarzan átvette és feltépte a borítékot. Darnold sürgőnyzött, ezt írta. Új lenyomatok alapján Greystock. Gratulálok. Darnot. Tarzan épp végigolvasta a sürgönyt, amikor Clayton belépett, és kezét nyújtva közeledett feléje. Íme, ez hát az az ember, aki Tarzan címét viseli. Tarzan birtokain ül, és feleségül készül venni azt a nőt, akit Tarzan szeret,
és aki Tarzant szereti. Egyetlen szavával micsoda változást idézhetne elő ennek a férfinak az életében. Egyetlen szavával megfoszthatná címétől, földjétől, kastélyaitól, és megfoszthatná Jane Portertől is. Na hát, öreg fiú, kiáltotta Clayton. Még nem is volt alkalmam, hogy megköszönjem mindazt, amit értünk tett. Úgy tűnik, volt dolga bőven. Annyiszor mentette meg az életünket Afrikába, meg most is. Rettenetesen örülök, hogy eljött ide. Majd jobban meg kell ismernünk egymást. Tudja, sokat gondoltam önre, meg azokra a különös körülményekre, amelyek között élt. Már megbocsásson, hogy az ördögbe került oda abba az istenverte dzsungelbe. Ott születtem, mondta Tarzan nyugodtan. Az anyám majom volt, és ő persze nem sokat tudott erről mondani. Hogy az apám ki volt? Azt sohasem tudtam.